Gyermekkorom óta sportoltam, tényleg 6 éves korom óta. Szertornászként kezdtem. És azt hiszem, ez a mozgás szeretet, ez végig kísérte az életemet, pályafutásomat. Valamint családi hagyománya is vannak az egyetemnek, a Pécsi Tudományegyetemnek, hiszen mindkét nagypapám itt végzett az egyetemen, és emlékszem, volt egy olyan élményem, amikor a nagypapám itt járt Pécsen, ő már máshol élt, másik városba, fölhozott ide az egyetemre, és végigjártuk a termeket, és behozott ebbe a terembe is. Tulajdonképpen a sportág választásomat is az egyetemnek köszönhetem, hiszen az aerobikkal itt ismerkedtem meg első évfolyamosként. Aztán a szakmai tudásomat, ami a mai napig elkísér, azt is az egyetem tanárainak köszönhetem. Nagyon alaposan és jól készítettek föl. Talán kevesen tudják, hogy a Pécsi Sasok aerobik csapat, amit Katus Attila, Katus Tamás és jó magam képviseltem, úgy kapta a nevét, hogy a Pécsi Sasok embléma, az tulajdonképpen a testnevelés szakosoknak az emblémája volt, és elsősként gólyaként mindenki kapott egy ilyen pólót, egy egyforma pólót, és első versenyünkön, amin indultunk, egy közös, egységes mezt kellett húznunk, és mivel ez volt hármunknak, ezt húztuk föl. És a többiek, a többi versenyzőtárs azt pedig nézte, hogy kik ezek az új srácok, és látták rajtunk, hogy Pécsi Sasok, és onnantól kezdve, hát akkor ők a Pécsi Sasok. És így maradt rajtunk ez a név.